Vajon ebben a gyorsan változó világban, ahol sokszor egymásra sincs időnk, és állandóan pörgünk, forgunk, annyi teendőnk van, teret engedünk-e magunknak arra, hogy felfedezzük az értékeinket, a kultúránkat, elmélyedjünk ezekben a dolgokban, vagy időt szánjunk egy jófajta gasztronómiai élményre? A Sztorik Hubbal mai adásában vendégeimmel egy kicsit górcső alá vesszük történelmet, azon belül is a gasztrotörténelmet. Én Nagy Judit vagyok, és partnereim ebben a beszélgetésben Sali Noémi, művelődéstörténész, aki évtizedek óta Budapest történetének megszállott kutatója. Másik vendégem Török Róbert, a Magyar Kereskedelmi és Vendéglátóipari Múzeum főmuzeológusa és igazgatója, és itt van velünk Katona Csaba történész, a BTK Történettudományi Intézet tudományos munkatársa. Csaba kutatási területe a hosszú 19. század társadalom és művelődés története, az osztrák-magyar monarchia hétköznapi története. Felütésképpen Csaba gondolatát hoztam ide. Egyszer azt mondtad, vagy azt nyilatkoztad, az az érzésem, hogy az idealizált múlthoz sokszor azért ragaszkodnak az emberek, mert az ad egyfajta megnyugvást, hogyha a múlt lehetett tökéletes, akkor lehet talán a jövő is. Ez az érzés miből épült fel, hogyan épült ez a gondolatiság, és hogyan kapcsolódhat ez az idealizált és tökéletes kontravilág a gasztrotörténelemhez, gasztrokultúrához? Hát a gasztronómia történelméről is vannak idealizált elképzelések, de valójában az én gondolatom abból indult ki, hogy nagyon sok embernek a történelemről való gondolkodását azt meghatározzák például azok a filmes élmények, vagy akár olvasmányélmények, ahol egyértelműen le lehet osztani alapokat a történelemben, vannak a rosszak, vannak a jók, és akkor egyértelműen tudjuk, hogy kinek az oldalán állunk, kivel szimpatizálunk. A gyakorlat meg az nagyjából azt bizonyította, hogy a fekete meg a fehér az a legritkább esetben létezik a történelemben, köztük pedig ott feszül a szürkének nem 50, hanem ki tudja hány árnyalata. De valahogy az emberiség, legalábbis a tekintélyes része, az vágyik arra, hogy megtalálja az idealizált jót, akár a múltban, akár a jelenben. Hát a gyakorlatban ez többnyire fogyatkozás szenved. Erről eszembe jut, Noémi, neked egy előadásod, ahol a kávéházakról azt mondtad, hogy hát azért úgy vagyunk szocializálva, hogy erről is van egy ilyen idealizált képünk, hogy ott a kávéházak, a nagy szellemi műhelyek, amiben ott átszellemülten ül a költő, és így mondtad, és költ. De hogy azért az egy ilyen, úgy jellemezted, hogy az egy ilyen igazi, sűrű, ilyen pletykafészek hely volt, ahol minden is történt, még a költésen kívül. Na mi minden? Milyen volt az a valódi kép a kávéházakban? A kávéházat én úgy szoktam definiálni, hogy ez egy felnőtt napközi otthon, és egy információs bázis. Ez a két legfontosabb funkciója. De hát ahogy régen bement a régi ember a kávéházba, és az első dolga az volt, hogy megnézi az újságolvasó nátkeretet, és leveszi, ami kell neki, vagy szól az újságos gyereknek, hogy kéri és felsorolja, hogy melyikeket. Most bemegy az ember egy tetszőleges kávéházba, vagy kávézóba, és az első kérdés, hogy konnektor wifi. Tehát ugyanaz történik, csak egy kicsit átalakulva, ami természetes, hogy az időben változunk, és az igények is változnak, de ez a lényeg, ez nem változott. Igen, tehát akkor ott voltak az élet eszenciái, és hogy az információ, hát ez ma már anélkül halott az ember. Na de a sörházakról az egy milyen világ volt, és még mielőtt erre rátérnénk, Robi, hogyha visszamegyek Csaba gondolatához, hogy ideák, akkor azért a sörfőzéshez is sok-sok olyan elképzelt idea van, hogy a férfiaknak tulajdonítják a sörfőzés tudományát, de ha visszamegyünk a múltba, Mezopotámiába, akkor nem egészen így volt ez. Bizony, számos legenda, hagyomány, tradíció keveredik, és azt is el kell, hogy mondjam, főleg itt a Csabára nézve, aki kiváló szakember a sör történetében, hogy valójában minden másképp volt. Van egy idealizált képünk, milyen lehetett a sör Mezopotámiában. Most nem azt a sört isszuk. Kezdjük azzal, hogy a komlózást mondjuk a 9. századtól ismerjük, tehát az alapanyagaiban is már más a sör. Hogy milyen volt a sörház, azt megint az ókori Egyiptomban teljesen más volt a sörház, a középkorban is más volt a sörház, a 19. században is, és mai napig is más funkciója van egy sörháznak, bár vannak hagyományos és tradicionális elemei, és tudjuk, hogy a kínálat is más volt.
eredetileg kezdetben vala hordó sör. Tehát ma már nem fa hordóból isszuk a sört, pedig ez évszázadokon át, tulajdonképpen a középkortól a 20. század közepéig ugye a hordó sör volt. Aztán jött itt a hosszú 19. század, az ipari forradalom, és hát jöttek az amerikaiak, akik feltalálták ugye a fémhordót, illetve a palacksör is megjelenik, egyébként pont Dreher Antalhoz köthető, a másodikhoz, az ifjabb Dreher Antalhoz, hogy 1870-es években itt Kőbányán megjelenik az első palacksör, amit el kell, hogy mondjuk, mert a történelem, ahogy mondta Csaba, nem fekete és fehér, egyáltalán nem jött be. A fogyasztók is mások voltak, ugye indulunk ki abból, hogy nagyon sokáig az emberiség tekintés hányad nem tudott írni, olvasni. Tehát az a fajta fogyasztási kultúra, hogy ma, ha ránézünk egy ilyen palackra, egy információ áradozódó ránk, elvárjuk ugye azt, hogy rajta legyen, milyen típusú sör, mi a neve a gyárnak. Mennyi ideig tarthat először, ugye ez a klasszikus 8 nap, ugye? Miből van? Miből alapanyagok, és így tovább, hol van a sörfőzde. Hát ehhez az kellett először is, hogy az emberek nagy része megtanuljon írni, olvasni. Meg kellett a modern ipari forradalom számos vívmánya, például az, hogy a vasút révén a sörömet be tudjam vinni, de ez nem csak a sörre igaz, a konkurencia területére. Ilyen értelemben meg kellett küzdeni már a fogyasztónak a kegyeiért, és hát itt jött elő az, hogy a márkámat hangsúlyoztatnom kellett különösen, hogy engem válasszon a kedves fogyasztó, ne pedig mást. És az legenda lenne csupán, hogy nők főzték a sört? Nem. Az biztos, hogy az ókori társadalomban tudunk női sörfőzőkről, meg gondoljunk arra, hogy Ninkasi a söristene, ő istennő, tehát ez nyilván jelez valamit. Ugye a hölgyek voltak otthon, az urak többnyire mással foglalkoztak, és nem véletlenül maradt fenn az a tapasztalat, hogy amíg a katolikus egyház komolyabb szerepet nem vállal a sörfőzésben, addig bizony jellemző a női sörfőzés. Úgyhogy ezt elfogadhatjuk egy ténynek, az egy más kérdés, hogy idővel valóban egy picit ilyen macsósabb attribútum lett a sörfőzés, és annak minden kelléke. Viszont a fogyasztást tekintve meg azt lehet mondani, hogy ma már, ha nem is kiegyenlítettek, de javultak az ivari arányok. És egészen korai adatok vannak arra nézve, hogy szerzetes nő, sőt, hát az írek védőszentje Szent Brigitta, 400 akárhánytól 500 akárhányig élt a Szent Brigitta, és akkor neki van egy ilyen gyönyörű csodája, hogy ő a poshat ótvar ivóvizét finom sörré változtatta. És aztán egy későbbi, az már 10-11. századi adat, hogy böjtbe az apácák fejadagja napi 5 korsó sör. 5. Most ehhez azért muszáj tudni, hogy a sörivás ugyanúgy, ahogy a korai borivás is a vízivás helyett volt. Mert nagyon sok helyen volt rossz vagy bizonytalan minőségű a víz. És akkor még az Árpád-házi Szent Erzsébetet se hagyd ki. Hát neki is van ilyen csodája, hogy van neki korsója, nem fogy ki belőle a sör. Róla itt képek is láthatunk. Amivel gyógyította a betegeket, és itt az első pesti serfőző céhnek a zászlaja, ami egy fa zászló, egy felvonulási zászló, ezen Árpád-házi Szent Erzsébet látható pontosan a sörös korsó csodájával együtt, úgyhogy és még tegyük hozzá Gambrinus királyt is, aki ugye ő már nem szent, ő egy legendás alak, aki állítólag eladta a lelkét az ördögnek, hogy megismerje, vagy megtudja a komlózás, azaz a sörfőzés tudományát. Mindenesetre Gambrinus egy olyan alak, aki itt a szentek után lesz egy ilyen sörkirály. De a nőktől már nagyon messzire kerültünk, pedig onnan indultunk, hogy a nők mit csinálnak. A nők sert főznek, és a nők nem csak, hogy sert főznek, de főznek sörből és sörrel. És hát elsősorban levest csinálnak belőle, elég logikusan, és erre több recept is van, de azt is tudja minden valamire való igazi konyha férfi, hogy egy sörrel kenegetett csülök. Hát, hogy az mit tud, hát olyat nem lehet mással elérni, olyan szint, állagot és ízt egy csülök esetében, mintha sörrel kenegetnéd.
Ez így van. Hogy mit mondtál? Meg ahogy ropog a bőre. Hát ahogy ropog, Azt a igen, sörrel tehát lehet. azt csak sörrel lehet elérni. Na de most visszatérek a sör levesnek a problémájára. Ez az icipici könyv, amit itt szorongatok, ez a Misztodfalusi Kis Miklós által 1695-ben kiadott szakácskönyvnek egy későbbi kiadásának a reprintje, de erről most már tudjuk, hogy ez a szakácskönyv, ez valójában a Csíksomlyói Ferences kolostorban keletkezett. Na és akkor ebbe van egy nagyon gyönyörű serleves. Vajon milyen lehetett akkor az alapsör, amit ittak? Mert ugye ma már, amikor ilyen ízesített sörök vannak, milyen sör lehetett ennek az alapja? Ezt a legnehezebb lekonstruálni, de hát az nagyon valószínű, hogy kétszer egymás után a sör az nem sikerült, ugyanúgy akárhol készítették. Amennyire ugye vannak bizonyos előírások ma, amiket érvényesítünk, gondolok itt a higiéniától kezdve egészen odáig, hogy hát lehetőleg egy jó ízű itallal találkozzunk. Lévén, hogy a klasszikus időkben nem volt meg az a fajta kapitalista konkurenciaharc, ami a későbbiekben dominált, meg azért is, mert hát fogalmazunk úgy, hogy abból főztek, ami éppen kéznél volt. Én azt gondolom, hogy a régi sör nem nagyon felelne meg a mi ízlésünknek. És akkor még óvatosan írtam. Na, milyen volt, azt hogyan képzeljük el? Amiben még tejfel is kerülhetett, meg tojás. Hát én olyan receptet is találtam, ahol például a fának a kérgét reszelték le és azzal ízesítették, de hát régebben minden létező dologgal igyekeztek fogyaszthatóvá tenni a sört, tehát a fűszerektől a gyümölcsöken átpakoltak bele mindent. Hogy ezek mennyiben feleltethetőek meg a maiaknak, mennyire lehet trendekről, mintázatokról beszélni, az már nagyon-nagyon kérdéses. Volt egy koróikori német sör, ha jól emlékszem, Mumme volt a neve, igen, és na, az abba, amikor elolvastam, hogy mindent dobáltak bele, szinte fölöslegesnek tűnt a maláta meg a komló. Igen, a komlóra visszatérve nem véletlenül került bele, ez ugye az egyházhoz kapcsolódik, főleg a szentekhez és a gyógyításhoz, a tartósítás miatt került bele, mert akkor a 8 napig már elállt ez a sör, még mielőtt megecetesedett volna. Tehát a tartósítás miatt, és ettől lesz ilyen keserű íze. Tehát ezek ilyen nagyon hasonló italok, és hogyha megkérdezik, milyen régi a sör, hát akkor attól függ hol, mikor, és milyen régi, tehát valójában mindig is volt egy ilyen erjesztett alkoholos ital, de más volt a különféle korszakokban. Az íze, az alapanyaga, a típusa és a fajtája. Akkor ez mitől függ, hogy egy nemzet borívó vagy sörívő lesz? Pusztán a földrajzi adottságok, vagy kultúrák, amik itt megfordultak azért nálunk, és ez hogyan alakult? Hát az nagyon sokat számít, hogy ahol terembor, ahol az éghajlat engedi, ott azért a bor volt a főital, és az volt az értékesebb, vagy a nemesebb, vagy szóval mindenképpen fontosabb dolog. És akkor hát mellesleg sört is főznek, de az nem domináns, hanem hát akinek nem futja arra, hogy bort igyon, akkor az a sörrel ottan elmolyol a konyhába. És a sert, ha elrontották, hát főztek másikat. A bort, ha elrontották, az nagyon nagy szívás volt, mert ez egyszer egy évben történt, és hogyha egyszer egy évben az nem sikerült és tönkrement, akkor onnantól kezdve vége volt a világnak. Tehát vannak itt komoly gazdasági szempontok is. Így van, és hát azt mondjuk el, hogy tulajdonképpen az Alföld volt egy olyan régió, ahol a török hódoltság után szinte minden településen volt az sernevelő, mert így hívták a sörgyár előtti manufakturális változatát a sörfőzőháznak, amely tulajdonképpen mind a mai sörgyárra enged következtetni, hiszen ezek kisebb gyárak voltak, és ahogy a Noémi mondta, ők mindent felhasználtak, tehát ha nem sikerült, akkor utána a márcot vagy a maradékot megették az állatok. Ez egy komplett olyan gazdasági mechanizmus volt, ahol szükséges volt mezőgazdaságra, állattenyésztésre, és aztán szépen felhasználtak a sört, és ugyanazok a egységek megvoltak, amelyek most, tehát régen is volt Kádár műhelye, kisüzemi sörfőzés, régen is volt szalatház, amit ugye most Malátagyárnak nevezünk. Tehát ezek mind megvoltak régen is, csak egy kicsit a 20. század, 19. század vége, az ipari forradalom segített ezeknek a folyamatoknak a gyáripari beindulásához. És még mi mindent formált a gasztronómiában? A sörházak és a kocsmák azok férfi terepnek tekintendők és tekinthetők, és
Közös bennük, hogy nem nagyon volt ott kaja, úgyhogy vinni kellett az ennivalót, és egy egészen késői, mondjuk a 18. század legeslegvége, 19. század, amikor túl kezdve bizonyos kocsmák már hajlandóak enni adni. És hát az is nagyon érdekes, hogy melyek lesznek azok az ételek, amelyek inkább a serfogyasztáshoz csatlakoznak, és melyek azok, amelyek inkább a borivó kocsmához csatlakoznak. Hát a boros kocsmába ott a kolbászszalonna viszed magaddal, kenyér, hagyma, azt eszi az ember. Azt hiszem, hogy a sörfőzdék melletti etetésben hamarabb jelenik meg meleg étel. Hát gondoljunk a csülökre, hogy az mennyire tapad oda, vagy akár a sült kolbász is, ugye? Tehát, hogy a frissen... Mitől függ, hogy mit választottak hozzá? Itt azért számoljunk azzal is, hogy a 19. században alakul ki az a dolog, hogy egyre szélesebb réteg számára jelent élvezetet is az evés, és nem pusztán azt, hogy meg kell küzdeni azért, hogy legyen a napi betevőm. Gondoljunk csak ennek a kifejezésnek a mögöttes és meglehetősen fájdalmas jelentéstartamára. És ott már bejön az ízek harmóniája, bejön a modern szakácsművészet, bejönnek ezek a receptes könyvek, amiket használni kezdenek a háziasszonyok is, meg hát a profi séfek. Úgyhogy ilyen értelemben nyilván itt az ízharmóniát, mint olyat a modernkori gasztronómiából, azt nem hagyhatjuk ki. Én egy kicsit még visszatérek a 19. századra, mert a sörnek van egy ilyen polgári jellege is. Ha már a Dreher Sörmúzeumban vagyunk, a Dreher Antal, a sörkirály volt az, aki nem feltétlenül a kocsmába árulta a söreit, hanem ő maga nyitott Bécsben, ugye a Zoppendringen, magyarul a Ringen egy nagy sörkertet, és ezt később mi itt a 19. század, 20. század végén Budapesten is, illetve a fővárosban is megjelent a Városligeti nagy sörcsarnok, vagy a Népligetben a sörkert, stb. Illetve hát itt a Drehereknek a Puskin utcában is volt a mind a mai napig létező úgynevezett sörcsárda, sőt itt a sörgyár területén is. Tehát volt egy ilyen kerthelységes, polgári vonala, illetve volt egy olyan vonala is, amiben már az élelmiszer is megjelent, tehát a vendéglátás, illetve a társaságok, hiszen ide dalárdák jöttek, társasági élet, és a turizmust is hozzáteszem. És milyen igényeknek kell ma megfelelnie a vendéglátóhelyiségeknek, mert azért az életmódunk nagyon megváltozott. Mit szolgáljanak ki, és hogyan? A két szélsőség. Az egyik az a vendéglátóipari egység, ahol csak és kizárólag az árérzékenység a meghatározó. Van ilyen, ezzel sajnos számolni kell. A másik lehetőség pedig az, amikor már olyan sörözők jönnek létre, ahol ezeket a mindenféle extra söröket elég magasra árfekvésre pozícionálva kínálnak, viszont ehhez meg már a fogyasztó elvárja, hogy extra kajákat kapjon, tehát akár egy padron paprika, akár egy pikányaszték megjelenjen ott, ami semmiképp sem a tradicionális magyar konyha, de minden esetre a mai világkonyhának a hatására egy top kategóriás kaja. Ennek viszont én látom egy pozitív oldalát, nevezetesen azt, hogy a sörnek sokáig, még az elmúlt rendszerből örökölve volt egy ilyen negatív képzettársításokkal kiegészített legendája, mely szerint a bora előkelő ital, a sör meg az ilyen kevésbé igényes, kevésbé jó ital. Ha azt látjuk, hogy már a sörök mellé kifejezetten magasra pozícionált ételeket kínálnak, ha már tartunk sörvacsorákat, ha már tartunk sörkóstolókat, ez azt jelzi, hogy a sör kezdi visszakapni a rangját. Ha már szóba hoztad itt a polgári értékeket, Noémi, egy beszélgetésben mondtad azt, hogy nálatok családi mondás volt, hogy a polgár az az ember, aki hozzárak a világhoz. Mi az, amit megőrizhetnénk és tovább vihetnénk a régi korból, amiket ők értékként ide adtak nekünk? Az igényesség az mindenképpen nagyon fontos dolog szerintem az alkoholfogyasztásban, meg a gasztronómiában, meg mindenben. Hadd mondjuk egy konkrét példát erre. Most én február elején jártam Nürnbergbe, és van ott egy Zum Guldenstern nevezetű étterem, 1419 óta működik, megúszta a bombázást is. A belvároson belül van, de nem a legszorosabb belvárosi részen, tehát nem egy turisztrepként működik. Faék egyszerűségű konyha a szó legjobb értelmébe, tehát alapvetően a helyi bratwurst kultúrára alapoz. Káposzta, krumpli, különféle wurstok, stadtwurst, ilyen bratwurst, amolyan bratwurst. És amellett, hogy nem a turisták bukkannak föl nagy számba, folyamatosan teltházzal működik. És
Azt lehet látni, hogy nem egy hosszú étlapról beszélünk, kifejezetten rövid étlapról, de ezek a fajta tradíciók, ezekre a helyieknek is igénye van, és ezt látom most erősödni, ezt a fajta trendet. Szerintem a név és a tradíció az nagyon fontos. Az ad egy biztos pontot, az ad egy alapot, a minőséget, amelyet én a legfontosabbnak tartok. Legyen ez gyáripari, legyen ez kézműves, vagy kisebb termék esetében, de ez egy alapvetés szerintem a fogyasztók körében. És persze hozzáteszem, hogy a változás az benne van, hiszen a jelennel kell, hogy éljen, tehát mindig kell valami újat hozni, mindig kell valamivel elurkolni, de azt nem lehet, hogy mondjuk az alapsört megváltoztatja, mert akkor ugye botrány lenne. Tehát a fogyasztó az akkor kiakad, az nem akkor az elveszíti a bázisát, tehát ha ki a törzsközönséget megtartja, teljesen mindegy, hogy miben, én ezt látom nagyon fontosnak. Én nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtátok ma a meghívásunkat, és megosztottátok velünk a történeteiteket és a tudásotokat. 3 szó lett nekem nagyon hangos ebből a mai beszélgetésből: mérték, igényesség és tradíció. Úgyhogy még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok, és a nézőknek is, hogy a Sztorik Hubbal adását megnézték. Arra bátorítom önöket, hogy bármennyire is szalad önökkel a világ, néha álljanak meg és emlékezzenek az értékeikre, térjünk vissza néha a gyökereinkhez. Köszönöm szépen, viszontlátásra!